Köszöntöm a Pannon gazda nézőit! Mai műsorunkban a bánáti termés eredményekkel foglalkozunk, a Tordai Földműves Szövetkezetbe látogattunk el. Királyhalmon a legtöbb gyümölcstermesztő hűtőházban tárolja az almát. A gazdák csak később értékesítik a terményeiket, amelyek legnagyobb része az orosz piacra kerül. Ezen kívül egy Bácskosút falvi gyümölcsöst is bemutatunk. Tartsanak velünk! Tordán az elmúlt években a belvízgondok miatt veszteséges volt a termelés. A helyi földműves szövetkezet parcelláinak több mint 30%-a volt víz alatt. Összesen 800 hektár területen gazdálkodnak, tudtuk meg Dvorák Edétől, a szövetkezet igazgatójától. Sajnos a gazdálkodásunknak a meghatározója az elmúlt két évben a víz volt. A tavalyi év olyan szempontból, hogy a tavaly előtti óriási csapadékmennyiség olyan problémákat okozott, hogy a talajművelés sajnos nagyon későn tudtuk elvégezni. Azt meg kell, hogy mondjam, hogy például két évvel ezelőtt, a 2010-es évben rekordmennyiségű csapadékot kaptunk, 1200 liter négyzetméterenkénti csapadék hullott le erre a szurkos bánáti földre, ami annyira soknak bizonyult, hogy óriási vízkáraink voltak. Tehát még azok a területek is, amit 2010 őszén be tudtunk vetni, sajnos karácsony környékén, új év környékén a gabonáink 50%-a víz alatt volt. Na most itt annyit javult a helyzet ilyen hirtelen intervenciókkal a 2010-2011-es év telén, hogy milyen kis mikrocsatorna rendszerek meg lettek építve, ami egy kicsit talán ugye helyrehozta a dolgokat, de hát 100%-osan távol se tudta. Úgyhogy a szövetkezet saját gazdaságát illeti, itt merem állítani, hogy olyan 30%-a odaveszett az össz elvetett gabonánknak. Ami a szántott területet illeti, mintegy egynegyede volt megszántva a tél előtt, tehát az össz területet kétszeres tárcsázásba vetettük el, április-május és június első pár napjaiban fejeztük be a vetést. Tehát egy ilyen mostoha körülmények között sajnos semmi nagy és semmi jó termés eredményről nem beszélhetünk. Mi a közepesnek nagyon örültünk volna, de még sajnos azok se lettek. Mert hogyha átszámítom az összterületre, amikor ugye az összterületnek 200 hektárt, a 800-ból ugye nem tudunk betakarítani, vagy nem tudunk megművelni, akkor itt az átlag termés az a vajdasági átlag alatt van. Különben, ami a Tordai Szövetkezetet illeti, 800 hektáron gazdálkodik, ebből 750 hektár saját földterülettel rendelkezik, és mintegy 50 hektár állami földet művelünk. Hát ez nagyjából gabonatermelés, tehát gondolok itt buzára, kukoricára, kis őszi árpára és napraforgó termelésből áll. Jószágtenyésztés nincs a szövetkezet saját területén, és öntözés sincs. Tehát ez mind száraz gazdálkodásban van. Mennyire készültek most fel a következő évre, vagy a 2012-es évre? Hát ami a vetés struktúrát illeti, goromban három részre osszuk az összterületet. Tehát itt a kalászosok 250 hektáron vannak elvetve. Ezeknek az állapota is egy kicsit tarka, mert a száraz periódus, ami az ősz folyamán volt, nem tette lehetővé, hogy azok a gabonáink, amik később lettek elvetve, kikeljenek. Úgyhogy mindegy, a 250 hektárból 150 az elfogadható, jó állapotban van, és mindegy 100 hektár az sajnos most van ilyen kellő állapotban. Ami a további vetésforgót illeti, valószínű, hogy mindegy 250-300 hektár között lesz a kukorica, és a többi viszont napraforgó. Tehát azt mondhatom, hogy három arányos részre fogjuk körülbelül osztani a területet, és ez a három kultúra fog dominálni. Említette itt az őszi vetést, akkor mondhatni, hogy itt is nagy aszályok voltak az ősz folyamán? Hát igen, tehát amilyen nagy vízkáraink voltak az évelején, annyira nagy aszály volt az év végén. Tehát mi nekünk október folyamán mintegy 30 liter csapadékot mértünk, november folyamán egy litert sem kaptunk, és decemberben volt mintegy 40 liter csapadék. Na most ez a 40 liter csapadéknak köszönhetően indultak meg a gabonáink, úgyhogy most van, mondhatom azt, hogy 100 hektár kelőfélben. Tehát ilyen extrémákból extrémákba menjünk. Amilyen extrém volt az év eleje, annyira másik irányban volt extrém az év vége.
Mire lehet számítani itt öntözésre a továbbiakban, mennyire lehetne ilyen, ha ilyen csatornák elkészülnek, mennyire lehetne erre áttérni? Hát mondhatom azt, hogy tehát folyóvizek torda környékén nincsenek a közelben, úgyhogy sajnos óriási beruházások kell lennének ahhoz, hogy ide vezessünk állandó jellegű vízfelületet, ahonnan mi öntözni is tudnánk. Úgyhogy őszintén megmondva, én nekem a reális esélye, hogy nagy területen gabonaféléket, vagy ilyen úgymond kis, kevésbé akkumulatív kultúrákat öntözünk, szinte semmi a reményre. Azt, hogy talán kisebb területen kutakat fúrni, és akkor mondjuk egy intenzívebb konyhakertészeti növényeket öntözni, az lehetséges, meg annak látom is a perspektíváját talán a jövőben, de ennek a nagy területen ennek sajnos nem. Milyen osztályú földek ezek a bánáti földek? Hát a tordai határban mondhatom, hogy nagyon nagy a tarkaság. Megtalálható az első osztálytól a hetedik osztályig, tehát minden van. Hát a határnak egy része az szövetkezet tulajdonában lévő föld is az elsőtől a harmadik osztályban van, de viszont elég jelentős része van a negyediktől a hetedik osztályig is. És ez elég nagy gondot okoz, ugye hát ez hogy mondjam, a termést is maga után viszi. Sokkal nagyobb és nehezebb a megművelése, viszont kisebb terméseket hoz természetesen. Milyen ezeken a földterületeken az átlaghozam? Hát most az, amit a szövetkezet átlagát illeti, most erről annyit mondhatok, hogy talán egy 4,5 tonna buza, a hosszú évi átlagunk, a napraforgónál mintegy 2 tonna, a kukoricánál meg mintegy 7 tonna. Körülbelül ezek az átlag terméseink. Mennyire lehetne fejleszteni a további években a szövetkezetet? Vannak-e valamilyen tervek? Hát tervek vannak természetesen, terv nélkül ugye nem is lehet létezni, de az első és egy alapvető dolog, amit szeretnénk, hogy megoldódjon, az a szövetkezetekről szóló törvény, ami hát ugye megalkotásban van már szinte 10 év óta, de úgy néz ki, hogy a Skupstinában sehogy sem találnak rá időt, hogy ezt a kérdést is ugye napirendre vegyék. Most van egy ígéret, hogy 2012-es év elején meg fog történni ennek a törvénynek a megvitatása, elsősorban a kormány elé kellene vinni, ugye aztán lehetne a képviselőházba, de most már majd csak úgy, hogy megmondjam az őszintét, hiszem, ha látom. Mert ígéretek van, volt annyi belőle, de hogy ez megvalósuljon, az eddig nem történt meg. Tehát ez a törvény, a szövetkezetekre szóló törvény lenne az, ami hivatott ugye regulálni az úgynevezett társadalmi tulajdonban lévő földterületet. Tehát a szövetkezetnek a 750 hektárja sajnos a társadalmi tulajdonban van, mindattól függetlenül, hogy a szövetkezet saját eszközeivel vásárolta ezeket a földeket meg, de a törvény eddig nem tette lehetővé, hogy ezt a kataszterben beregisztráljuk, mint szövetkezeti tulajdont. És ez a törvény viszont lehetővé tenni ennek a beregisztrálását, és valójában én igazi terveket ezután tudnák elképzelni, hogyha ez a törvény ezt lehetővé teszi, és tehát meg lesz a jogi alapja is egy eredményes földműves szövetkezet működésének. Tavaly magas termés eredményeket tudtak elérni az alma termelők. Az első osztályú termés legnagyobb része az orosz piacra kerül. Törekszünk, hogy évről évre nagyobb terméshozamot érjünk el, illetve jobb minőséget évről évre, tehát azért nyilván, hogy igénybe vesszük a szakszolgálatoknak a segítségét, szakembereket vonunk be a termelésbe, és hát ezáltal próbálunk lépést tartani a többiekkel. Körülbelül a termés eredményekről hogyan alakultak 2011-ben? Hát 2011-ben egy hát most nem mondom, hogy rekordtermés volt, de egy ilyen jó, tehát magas átlagot könyvelhetünk eminnyáján. Viszont voltak, tehát ezt mindjárt hangsúlyozni, voltak minőségbeli problémák, tehát növényvédelmi szempontból nagyon szépen tudtuk megvédeni az almát, de ugyanakkor az UV sugárzás ellen nem igazán tudtunk védekezni, és hát mindjárt szedésben ez nagy gondot okozott, tehát nagy százalékot ipariba kellett dobni azért, mert ugye megégett a nap. Ez mit jelentett az ipari alma, mennyivel olcsóbb az árak alakulása, hogy ment 2011-ben?
Hát az ipari alma az olyan 6 dinártól, és akkor 9 dinárig utóbb elérhető 9 dináros árat. Hát az első osztályú alma az pedig, tehát úgy az 18 dinártól indult, és akkor 30 dinárig, sőt aztán utóbb már 40 dinárt is lehetett érte kapni. Meg hát aztán bízunk még, hogy az új év első felébe, amit szándékozunk majd értékesíteni, hogy annak még talán jobbára lesz. 2012-ben értékesíteni, akkor az azt jelenti, hogy tárolni is kellett valahol ezt az almát. Hova került az alma? Hát igen, mindenképpen tárolni kell az almát, tehát az szedésbe van egy mennyiség, amit el tudunk adni, tehát amit akkor a piac föl tud venni, de hát a többi almát azt mindet tárolni kell, és hát sajnos most már olyanok a piaci követelmények, hogy nem lehet garázsokba, pincékbe tárolni az almát, hanem hűtőházakba kell. Tehát egyrészt klasszikus hűtőházba, tehát klasszikus légterű hűtőházba, meg aztán egyrészt uló hűtőházba. Tehát nyilván, hogy ebben van segítségünkre a Prima Szövetkeletnek a hűtőháza, illetve a többi korszerű hűtőháza környékben. Mekkora költség ez a hűtőházas tárolás? Hát igen, ez nagy költség, tehát hogyha az embernek van saját hűtőtárolója, akkor kicsit kisebb költség, viszont nagyobb gond. Ha pedig valahol bérel hűtőt, ugye akkor nyilván, hogy annyit bérel, csak amennyire van szüksége. Hát ez kilogrammonként egy olyan 6-7 centet, 6-7 eurocentet, illetve 60-70 parát jelent, úgyhogy nem olcsó a hűtés. Mivel hogy tagja vagyok a Prima Szövetkeletnek, és ott is van egy bizonyos tároló helységem. Tehát nyilván, hogy a legértelemszerűbb az, hogyha inkább azt fejlesztjük, tehát nem egyénileg építgetni a hűtőházakat, hűtőkamrákat. Ugye ott 23-an vagyunk tulajdonosok, és nyilván, hogy tehát 23-unkat ki tudsz szolgálni, két villástargonca, meg 5 munkás, tehát nem kell mindenkinek egyénileg itthon foglalkozni azzal, hogy mázsa, targonca, helység, és így tovább, és így tovább, hanem hát ugye közösen csinálni, és mondhatom azt, hogy a költség is jóval alacsonyabbak ott. 2005-ben tároltuk be először oda az almát, tehát maga a szövetkelet az 97 óta létezik, de hát érdemleges lépés ez nem igazán történt egészen 2004-ig, ugye, amikor elkezdtünk játszadozni a hűtőháznak gondolatával. Hát most az igazság, hogy tehát egy olyan korszerű hűtőházat megépíteni, azt akkor se tudtunk saját erőből, tehát szükségünk volt hozzá a köztársasági támogatásra, most se tudnánk saját erőből létrehozni egy olyat, ha bár itt a falu területén, illetve a környékben itt 10 ekkorára volna szükség. Mit lehet elmondani a fejlesztéssel kapcsolatban, a területet mennyire próbálja bővíteni, mekkora területen gazdálkodik, mekkora területen van a gyümölcsöse? 10 hektáron van a gyümölcsös. Hát fejleszteni kéne, bővíteni kéne, igen, mert sajnos most már az a koncepció, hogy 30-40 hektárokon kell termelni ahhoz, hogy az ember meg tudja állni a lábán. Hát ez úgy néz ki, hogy egy 30 évvel ezelőtt akkor még 3-4 hold gyümölcsösből egy család komótossal meg tudott élni, most már sajnos nem ez a helyzet. Hát állandóan agyalnunk kell azon, hogy hol vásárolni területeket, hol létesíteni újabb ültetvényeket, korszerűeket. Sajnos ez mind nagyon sokba kerül, és nagyon nagy fejtörést okoz. Milyen fajta almákat termeszt? A fajták, ezek főleg a klasszikus fajták, tehát idaréd, mucu, jonagold, aranydelis, ez pirosdelis, ez. Az újabb fajtákkal vannak kísérletek, tehát vannak kollégáknak, hát jó magam is, azért próbálkozunk egy-két új fajtát beszúrni valamennyit. Hát ez nem mindig szokott jó beválni. Tehát nyilván nekünk itt ilyen specifikus klímaviszonyaink vannak, a talajunk ilyen, amilyen. Tehát itt nem lehet korlátlanul terjeszkedni a fajtákkal. Ugyanakkor mondhatom azt is, hogy a piac se nem igényli.
nem igényli az új fajtákat igazán. Tehát most jelenleg az orosz piacra szállítunk legnagyobb mennyiségű almát, ott pedig zöld alma legyen, sárga alma legyen, piros alma legyen. Tehát ezek a követelmények. És hát itt nyilván, hogy arra kell törekednünk, hogy azokat a fajtákat ültetni, termelni, amelyikek a legnagyobb hozamot tudják nekünk adni viszonylag jó minőségben. Mekkora az orosz piac felvevő képessége? Korlátlan mennyiségben szállíthatnak almát Oroszországba? Hát igen, korlátlan mennyiségben szállíthatunk almát, azért mert Szerbiának az almatermelése az körülbelül egy hétre volna elég az orosz piacnak. Nem, bocsánat, a moszkvai piacot, hogy ellássuk, de hát nyilván, hogy máshonnan is szállítanak ott almát, tehát az egész világról, ahol almát termelnek, az mindegyik megtalálható az orosz piacon is. A bácskosútfalvi szűcs család pontosan 33 éve telepítette gyümölcsösét. Legnagyobb számban barackfákat ültettek, de találunk itt szilvafákat, illetve egy cseresznyefát is. Az első években más növényeket is itt vetettünk, köztes növényeket, de később már csak a talajművelése történt, mikor termőre fordult. El kell mondani, hogy a gyümölcsösbe 180 fát telepítettünk, amelyből 42 volt különböző szilva, érés szerinti megoszlásba, egy cseresznyefa, és a többi kajszibarack, magyar legjobb, amely vidékünkön is és határon túl is elismert alapfajta. Vannak pozitív tulajdonságai olyan értelemben, hogy a gyümölcséből lehet hasznosítani még a magbelet is, tehát mint csemegét, mivel édes magvú. Ebben az elmúlt időszakban voltak kihagyó évek, mert a kajszi barack, lehet így mondani, hogy nyughatatlan természetű. Korán indul a tenyész ideje, és késői fagyok 2002, akkor a 80-as években is volt, amikor kései tavaszi fagyok 98%-ba tönkretették. De a következő években jelentős terméshozam valósult meg. Persze ennek a terméshozam, hogy minőségi legyen, szükséges a gyümölcsfáknak a védelme. Tehát lemosó permetezés, és utána a tenyészidőszak folyamán néhány permetezéssel szükséges betegségek, de főleg betegségek részben kártevők ellen is. Kertészmérnöknek tanulsz, mennyire befolyásolta a tanulmányaidat, azt mondjuk, hogy barackosban nőttél fel? Hát jelentősen befolyásolta, mert ugye praktikusan kiskoromtól kezdve ide jártam mindig tatával is, vagy apuval, úgyhogy kiskoromtól kezdve, hát nem mondom, hogy 100%-ban, de tudtam mindig, hogy valamilyen szinten mezőgazdasággal fogok foglalkozni. Azon belül a gyümölcsészet volt talán az, ami legközelebb állt a szívemhez. Tehát gondoltam, hogy egyszer még gyümölcsész lesz belőlem. Mennyire jövedelmező ez az ág? Hát ez elég nehéz kérdés, mert évtől függ. Tehát ugye, mint a mezőgazdaságban minden téren, az időjárási viszonyoktól függ a terméshozam, úgy, mint egyéb problémáktól, úgy, mint az eladás, az árak, hogy az árak is ugye befolyásolják, hogy mekkora nyereséggel tudjuk zárni az évet. Műtrágyák, vegyszerek ára folyamatosan nő, tehát viszont a termények ára viszont mindig csökken, sajnos elég nehéz tartani a tempót, de még annak igyekszünk fejlődni, növelni területeket, hogy talán így mezőnyben tudunk maradni.
És te hogyan látod a fiatalok körében? Mennyire tekintik mondjuk a mezőgazdasági munkát a jövő megélhetésének? Nem látok benne nagy, vagy a fiatalok körében nem látnám azt, hogy nagyon vonzaná őket a téma. Tehát inkább elmennek külföldre, sokan elmennek külföldre, vagy pedig ha még itt maradnak, akkor is abszolút nem, hogy a gyümölcsészetben, hanem a mezőgazdaságban is nagyon kevesen lássák a jövőt, sajnos. Mennyi munka van egy ilyen gyümölcsössel? Hát mondjuk rá a tavaszi meccések, meg a téli meccéseket leszámítva én nem tartanám, persze a betakarítás, ami még nagy munka. Én a többit azt egy ekkora területű gyümölcsösnél nem tartom egy olyan, még egy másik munka mellett nyugodtan, hobbi szinten meg lehet csinálni, egy ekkora területnél persze. Évente átlagosan 6 tonna barack terem meg ezeken a 3 évtizedes fákon. A termés legnagyobb részéből pálinka készül. Köszönöm figyelmüket, tartsanak velünk a jövő héten is. Viszontlátásra!